A 147. kérdés: mit jelent az egyház szó? Azt a népet jelenti, amelyet Isten meghív és összegyűjt az egész földkerekségről, hogy egy közösséget alkosson mindazokból, akik a hit és a keresztség által Isten fiaivá, Krisztus tagjaivá és a Szentlélek templomává válnak. A 148. kérdés: vannak-e más nevek és képek is a Szentírásban az egyház jelölésére? A Szentírásban sok képet találunk, melyek megmutatják az egyház misztériumának egymást kiegészítő szempontjait. Az Ószövetségben gyakoriak az Isten népéhez kötődő képek. Az Új Szövetség inkább Krisztus és az ő népe, mint a fő és a test kapcsolatának tulajdonságait mutatja be, illetve a pásztor, azon belül az akol, a nyáj és a bárány, a földműves, ezen belül a szántóföld, gyümölcsfa és a szőlő, a lakóhely, ezen belül a szállás, szikla és templom, és a család, a jegyes, az anya és a család életéből vett képeket használja. A 149. kérdés: honnan ered az egyház, és hogyan teljesedik be? Az egyház eredete és beteljesedése Isten örök tervéből való. Izrael kiválasztása, ami az összes nemzetek jövendő egybegyűjtésének előképe volt, előkészítette az Ószövetségben. Alapjait Jézus tanításai és csodái rakták le, s megváltó halála és föltámadása valósította meg. Pünköstkor a Szentlélek kiáradása által úgy jelent meg, mint az üdvösség misztériuma. Beteljesedése az idők végén lesz, mint az összes megváltottak mennyei közössége. A 150. kérdés: mi az egyház küldetése? Az egyház küldetése az, hogy hirdesse és az összes nemzetek között valósítsa meg Istennek, Jézus Krisztus által megalapított országát. Az egyház itt a földön ennek az üdvözítő országnak a csírája és kezdete. 151. kérdés: milyen értelemben misztérium az egyház? Az egyház annyiban misztérium, amennyiben látható valóságában jelen van és működik egy lelki, isteni valóság, mely csak a hit szemével látható. A 152. kérdés: mit jelent az, hogy az egyház az üdvösség egyetemes szentsége? Azt jelenti, hogy az egész emberiség Istennel való megbékélésének és bensőséges egységének, illetve az egész emberi nem egységének jele és eszköze.